zápasokmi proti tímu Viedne. Pont a bécsi csapattal játszották életük első nemzetközi mérkőzését a 2014-15-ös szezon keretén belül. Keďže sa parahokeju začal len trošku dariť, tak sa postupne pridávali hráči a nabaľovali sme vlastne tým. Ja som prišiel k parahokeju v roku 2016, keď som mal 18 rokov. Ő 2016-ban csatlakozott, amikor 18 éves lett, mert amikor híre futott ennek a 7 embernek a kezdeményezése, és a sikereiről is hírt kapott a szélesebb nézőközönség, akkor kezdtek jelentkezni a fiúk és nők egyre inkább a